Hozzatok a Bibliátokba az első Korintusi levél 12. fejezetéhez. We are looking at the gifts of the Spirit. Ugye a lélek ajándékairól beszélgetünk. And we're going to be doing a little bit of Bible Olympics again, so get your, you know, hands ready. If you take notes, I'm going to have lots of notes for you. Ma megint egy kicsit ilyen Biblia olimpia lesz. Állandóan lapozgatni fogunk a különböző igeversek között, úgyhogy legyetek készek, és ha jegyzeteltek, akkor készüljetek. And I'll have a lot of the verses that we won't have time to turn to, they'll be on the screens. Sok igevers, amit nem fogunk tudni megnézni versről versre, azt föl fogjuk írni majd a kivetítőre. So this is the third, this is week three for us. As we look at the gifts of the Spirit. Ugye ez a harmadik hét, amikor is a lélek ajándékai tanulmányozzuk. In our first week, we focused on just understanding the varying views that exist among churches today concerning the gifts. Az első héten ugye arról beszélgettünk, hogy a különböző gyülekezetekben milyen nézőpontokat vallanak a lelki ajándékokkal kapcsolatban. Some churches believe in the or some do not believe in the gifts of the Spirit. Vannak olyan gyülekezetek, ahol nem hisznek a lelki ajándékokba. Some place too heavy of an emphasis upon the gifts of the Spirit. Vannak helyek, ahol túlságosan nagy hangsúlyt fektetnek a lelki ajándékokra. We believe in the gifts of the Spirit. Mi valljuk a lelki ajándékokat. We believe that they should work in cooperation with the Word of God. És azt valljuk, hogy mindig az igével összhangban működnek azok. Now last week, week two, we looked at three of the gifts of the Spirit. Múlt héten, ami a második hét volt ebben a sorozatban, megnéztünk három ajándékot. The word of wisdom, the word of knowledge, and the gift of faith. A bölcsesség igéjét, az ismeret igéjét, és a hitet, a hit ajándékát. And today, week three, we're going to look at four of the gifts of the Spirit. Ma pedig négy másik ajándékot fogunk megnézni. Okay, so if you're counting on in the verses, we're going to end right before the gift of tongues. Wait till next week. Ha már nagyon vártátok, akkor most előre mondom, hogy pont úgy fogjuk befejezni, hogy a nyelveken szólás ajándéka az már jövő hétre fog esni. We're going to look in verses 12, 9 through 10. Tehát a 12-es fejezet 9. versétől a 12-es versig fogjuk, 12-dik. No, verses 9 through 10. Bocsánat, 10-dik, 9-es 10-es. 9-es 10, igen. Let's read it. We'll pick up there at the end of verse 9. To another the gift of healings by the same Spirit, verse 10, to another the working of miracles, to another prophecy, and to another discerning of spirits. Tehát a másik ugyanazon lélek által a gyógyítások kegyelmi ajándékait, van, aki az isteni erők munkáit, vagy a profétálást kapta, van, aki lelkek megkülönböztetését, a nyelveken való szólást. We'll stop there. Azt már nem fogjuk. Yep. We'll stop before that. Yeah. Let's begin looking at the gift of healing. Tehát először nézzük meg a gyógyítás ajándékát. Okay, the gift of healing is the ability to call on God to heal the sick through supernatural means. Ez az, amikor természet feletti módon Isten segítségét hívva meggyógyítanak betegeket. Means that would you could not have done without God. Olyan módokon, amit Isten nélkül nem lehetett volna megtenni. And we see that the purpose of healing in the scriptures is to reveal the Lord, to reveal God. Azt látjuk az igében, hogy a gyógyításnak a célja mindig az, hogy megmutassuk Istent. It would be too long of a list to try to look at every healing in the Bible. It's a doozy of a list. Nagyon hosszú lenne az a lista, hogy megnézzük minden egyes igeverset, hogy hol vannak gyógyításról szó az igében. Let's look at the first healing in the Bible. You don't need to turn there, though. Nézzük meg az első gyógyítást, amiről olvasunk az igében. Nem kell odalapoznotok. In the book of Genesis, Abraham took his family down south into Egypt. Ugye az 1 Mózesben olvasunk arról, hogy Ábrahám fogja a családját és elindul Egyiptomba. And he comes before the leader of that area. His name was Abimelech. That was probably a title, kind of a precursor to the Pharaoh. És akkor a bizonyos területnek a helytartója elé járul, Abimelech elé, aki olyas valaki lehetett, ami mondjuk a fáraó előtt alatt van egy kicsivel. And Abimelech saw Sarah and said, "Ooh, I want to take her as my wife." És Abimelech meglátja Sárát, és hát nagyon megtetszik neki, és azt gondolja, hogy szeretné a feleségei közé venni őt is. Abraham lied because he was afraid and he said, "She's my sister." Ábrahám félelemből hazudott, és azt mondta, hogy ő a testvérem.
And I guarantee you they had marriage problems after that moment. És garantálni tudom, hogy ezután Sár és Ábrahám között komoly házassági problémák merültek föl. It's like, do you remember that time when you lied about me? Emlékszel, amikor ott rólam hazudtál? So Abimelech takes her to his, you know, palace. And that night, though, the Lord comes to him and says, "Don't you touch that woman." Abimelek tehát fogja Sárát és elviteti a palotájába. Azon az éjszakán azonban egy álmot lát, amiben az Úr azt mondja neki, hogy hozzá ne merj nyúlni ehhez az asszonyhoz. And Abimelech says, "I didn't," and he says, "Don't." And God struck him and his people with sickness. És Abimelek mondja, hogy én még nem nyúltam hozzá, az Úr mondja, akkor ne is tegyed, és hát valamiféle betegséggel sújtja őt és a háza népét. So the next day Abimelech, all sick, comes to Abraham and he says, "What have you done to me?" Másnap Abimelek oda megy betegen Ábrahámhoz, és megkérdezi, hogy mit tettél velünk? "You lied to me, God came and told me." Hazudtál nekem, és az Úr ezt nekem megmutatta. "I could have done something horrible." Valami borzalmasat tehettem volna. "And now we're all sick, and God said that if you would pray for us, we'd be better." Mindannyian betegek vagyunk most, de Isten azt mondta, ha te imádkozol értünk, meggyógyulunk. And the first time we read this, Abraham prayed and the Lord healed them all. És itt olvassuk először a Bibliába, hogy Ábrahám imádkozott értük, és Isten meggyógyítja Abimeleket. We see very early on in the scriptures that God wants to heal people. Nagyon korán, nagyon az elején már látjuk az igében, hogy Isten szeretne gyógyítani. Let's focus in on the New Testament, primarily Jesus and his disciples. Turn with me to Matthew chapter 4. Tehát most inkább az Új Szövetségre, Jézusra és a tanítványokra koncentráljunk. Lapozzunk a Máté evangéliumának a 4. fejezetében. And we look at the life of Jesus in verses 23 and 24. A 23-as, 24-es versben látjuk Jézus életét. And I'm just going to have Christina read these in magyarul. Tehát Máté 4:23. Azután bejárta egész Galileát, tanította zsinagógáikban, hirdette a mennyek országának evangéliumát, és gyógyított mindenféle betegséget és erőtlenséget a nép körébe. 24. Igen. El is terjedt a híre egész Szíriába, és hozzávittek sokféle betegségtől és kintől gyötört szenvedőket, a megszállottakat, holdkorosokat és bénákat, és meggyógyította őket. Jesus's ministry was one of healing. Tehát Jézus egyik szolgálata, gyógyítás szolgálata volt. Turn to Matthew chapter 10, verse 1. Lapozzunk a Máté 10-be, az első ige vers. Where we see that the 12 disciples, when sent out in the name of Jesus, were also given authority to heal. Látjuk, hogy a 12 tanítványt, amikor kiküldi Jézus, mint egy felhatalmazza, hatalmat ad nekik a gyógyításra. Magához hívta 12 tanítványát, és hatalmat adott nekik a tisztátalan lelkek felett, hogy kiűzzék azokat, és gyógyítsanak mindenféle betegséget és erőtlenséget. You don't need to turn there, but in Luke chapter 10, verses 8 and 9, Jesus gave authority to the 70 disciples that he sent out. A Lukács 10-ben, 8-es, 9-es versben is olvassuk, hogy a 70 tanítványnak is ad mintegy ilyen hatalmat a gyógyításra. Okay, turn to Acts chapter 5. I told you. Lapozzunk az Apcsel 5-be. Mondtam, hogy itt. We're going everywhere. Let's go. Acts chapter 5. I don't hear the sound. I like to hear the sound. Nem hallom ezt a sok lapozgatásnak a zörejét. It's a new hang. Verses 14 through 16, we see this in the life of Peter. It's pretty cool. You'll want to read it. Here we go. 14-estől a 16-os versig, tehát az Apcsel 5-ben látjuk, ami Péter életében történik. Az Úrban hívők száma egyre növekedett, férfiak és nők tömegével. A betegeket is kivitték az utcákra, ágyakra és fekvőhelyekre tették le őket, hogyha arra jár Péter, legalább az árnyéka vetődjék rá valamelyikükre. Összejött a Jeruzsálem körüli városok népe is, hoztak betegeket és tisztátalan lelkektől gyötörteket, és ezek mind meggyógyultak. So God's into healing. Úgyhogy úgy tűnik, Istennek megy ez a gyógyítás. Turn to Acts chapter 20. This is my personal favorite. Az Apcsel 20-hoz is lapozzunk oda. Nekem ez személyesen a kedvencem. Verses 8 through 10. A 8-as és 9-es ige vers. 8-tól 10-ig. There were many lamps in the upper room where they were gathered together. In a certain window sat a young man named Eutychus who was sinking to a deep sleep. He was overcome by sleep, and as Paul continued speaking, he fell from the third story and was taken up dead. Paul went down, fell on him, and embracing him, said, "Do not trouble yourselves, for his life is in him."
Tehát az abcsel 20-ban a 8. gevestől. Elég sok lámpás volt abban a felső szobában, ahol együtt voltunk. Egy Eutikus nevű ifjú pedig, akkor az ablakban ült, mély álomba merült, mivel Pál sokáig prédikált, és az álomtól elnehezülve leesett a 3. emeletről, úgyhogy holtan szedték fel. Ekkor Pál lement, ráborult, átölelte, és ezt mondta, ne zajongjatok, mert a lelke benne van. Verse 12, just to make sure you know what happened, and they brought the young man in alive, and they were not a little comforted. 12. vers, csak hogy tudjuk, mi a végkifejlet. A fiút pedig élve hozták fel, és egészen megvigasztalódtak. I love this one. I think this is great. Paul is preaching too long. Ez annyira tetszik nekem, hogy Pál túl sokáig prédikál. And you know, there's these, they're in this room, you know, and this kid, you know, this young man sitting in the window, obviously his mom was not there to tell him to get out of the window. Tehát ott vannak, hallgatják a prédikációt, és ez a fiatal srác az ablakban ül, egyértelmű, hogy az anyukája nincsen ott az alkalmon, mert mondta volna, hogy szállj ki azon az ablakból. The room is lit by all these oil lamps just sucking the oxygen out of the room, you know. Az olajlámpák fényével világítanak, amik viszont szívják el a levegőt tőlük. And there was this young guy Eutychus, and trust me, I have seen this. I've watched you. He was doing this like head bobbing thing where he was trying to stay awake. És Eutychus azt csinálta, amit ti is szoktatok sokan. Ez a kicsit lebiccenő fej szindróma. And I think one, you know, he's holding on like, okay, I can get through this, man. And then one time he, whoa, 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 you know, he just fell right out the window. Szerintem úgy kapaszkodott meg, ahogy így bóbiskolás ellen próbált ellenállni, úgy sikerült egy ideig, aztán egyszer csak túl jól csinálta, és hanyat hátra esett. And that is a way to, I mean, you know, that's an awkward moment in a Bible study, I'll be honest. És ez egy elég kellemetlen. What do you do? Enyhén kényelmetlen helyzet egy Biblia órán. Mit csinál ilyenkor az ember? Everybody's like, He was not, you know. Hogy ő volt, és most már nincs. And so Paul says, everybody hold on just a minute. Pál erre azt mondja, nyugi, mindenki most egy pillanatra álljon meg. Goes outside, kimegy, and the Lord raises the guy from the dead. És az Úr meg feltámasztja a holtat. Paul comes back in, he says, where was I? És akkor Pál visszatér, és megkérdezi, akkor hol is tartottam? So you should all pray that God gives me the gift of healing during my Bible studies. Úgyhogy ti is nagyon imádkozzatok, hogy a Biblia órák alatt nekem is megadatik a gyógyítás ajándéka. That's why you never sit in the window also. Ezért okay. Nem is ülünk soha az ablakba, ugye? Turn with me to Matthew chapter 8. I want you to see one more scripture relating to Jesus. És a Máté 8-ba is lapozzunk még. Szeretném, ha látnátok még egy igeverset Jézussal kapcsolatban. Verses 16 and 17. 16. és 17. igeverse. When evening had come, they brought to him many who were demon-possessed, and he cast out the spirits with a word and healed those who were sick, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, He took our infirmities and he bore our sicknesses. Amikor este lett, sok megszállottat vittek hozzá, ő pedig szóval űzte ki a tisztátalan lelkeket, és minden beteget meggyógyított, hogy beteljesedjenek Ézsaiás prófét által mondottak. Erőtlenségünket ő vette el, és betegségeinket ő hordozta. This Isaiah said regarding the Messiah. Ezt Ézsaiás a Messiással kapcsolatban mondta, Jézussal kapcsolatban. That Jesus would take our infirmities and our sicknesses. Hogy Jézus fogja venni a mi erőtlenségeinket, a mi betegségeinket. So we see healing all over the Bible. Tehát látjuk, hogy gyógyításokról mindenhol van leírás a Bibliában. Now, I want to talk about some of the common errors that exist regarding this gift. Szeretnék azonban beszélni egy pár általános hibáról is, ami erről az ajándékról terjeng az emberek okay. között. First of all, I do not believe that a person has the right to claim to be a healer. Én úgy gondolom, hogy semminek nincs meg a joga, hogy azt vallja magáról, hogy ő egy gyógyító. No more than I can claim to possess any of the gifts. I don't own them. Hogy én sem mondhatom magamról, hogy én ennek az ajándéknak a birtokosa vagyok, valamilyen ajándéké. God is the giver. Mert ez egy ajándék, és ezt Isten adja. And I say this, truly I believe that when we are filled with the Spirit of God, then God can gift you with whatever you need in that moment. És én hiszem teljes mértékben, hogy amikor mi telve vagyunk Isten lelkével, a Szentlélekkel, akkor egy bizonyos helyzetben, amikor szükség van rá, Isten bármilyen ajándékkal megajándékozhat. God could use you to pray for someone that he heals. Isten használhat téged, hogy te imádkozz valakiért, aki aztán meggyógyul. Now I do believe that those who have experienced this gift in operation in their life are more apt to believe God in the future.
Azt is hiszem, hogy azok az emberek, akik megtapasztalták ezt az életükbe, hogy gyógyulás történt rajtuk keresztül, akkor még inkább fogékonyak, hogy higgyenek abba, hogy ez működhet, hogy ez ilyen történik. So we see God use certain people regularly with the gift of healing because they're open to that. They believe in God's ability to heal. És ezért lehet, hogy egyes embereket Isten rendszeresebben használ ebben ezzel az ajándékkal, mert ők jobban nyitottak erre. But God is the giver, and you might find yourself in a position where someone asks you to pray because they're sick. You don't have to say, well, I need to call the church and find the resident healer. Tehát Isten. You can pray. Isten adja az ajándékokat, és ha valaki például megkér, hogy imádkozz érte, mert beteg, akkor nem kell a gyülekezetbe betelefonálnod, hogy kínálunk az ügyeletes gyógyító, és majd azt elhívni, hogy az imádkozzon. God might want to use you. Maybe that's why he let you know about this need. Isten lehet, hogy téged akar ebben használni. Lehet, hogy pont ezért te tudsz erről a szükségről ott. So be open to, remember what Paul says in verse 31 of chapter 12 of 1 Corinthians, earnestly desire the best gifts. Tehát legyetek nyitottak, és ahogy Pál mondta a 12:31-ben, hogy vágyakozzatok a legjobb, a legfelsőbb ajándékokra. Those whom God uses with the gift of healing trust that God is able to do what he is able to do. Akik ezt kérik Istentől, akik erre vágyakoznak, azok hisznek abban, hogy Isten meg is képes tenni mindezeket a dolgokat. God has used healing throughout scripture as a means to bring people to Jesus. És Isten a gyógyítás ajándékát arra használja az igében, hogy Jézushoz vonja az embereket. People whom God uses with this gift don't see everyone healed every time. Azokat az embereket, akiket Isten ebben használ a gyógyításában, nem minden alkalommal tapasztalják a gyógyítást. Healing is something that God decides to do. A gyógyítás, a gyógyulás egy olyan dolog, amit Isten dönt el. And let me give you a few verses in connection with that. Hadd mondjak el egy pár ige verset, ami ide kapcsolódik. Galatians chapter 4 verses 13 through 15. Galata 4, 13-tól 15-ig. Philippians 2:27. Filippi 2:27. 1 Timothy 5:23. Az 1 Timóteus 5:23. 2 Timothy 4:20. 2 Timóteus 4:20. In all these verses God chose to do something else, a different way than what we expected. Ezekben azt látjuk, hogy Isten valami más módon munkálkodott, valahogy máshogy döntött. Another error or another mistake that people make regarding this gift of healing is they say that healing ceased at the end of the first century. Egy másik téves elképzelés, amit az emberek hajlamosak így gondolni a gyógyítás ajándékával kapcsolatban, az, hogy az első században, vagy az első század végével megszűnt ez az ajándék. But in the second century, the third century, the fourth century, and all the next centuries, we see records of God healing people. De a második században, a harmadikban, a negyedikben és végig minden századon át látunk, és vannak feljegyzések, amik beszámolnak isteni gyógyításról. Some believe, and this is another error, some believe that if a testimony of healing is given, then it should just be believed at face value. Some people believe that. Vannak olyanok, akik azt gondolják, ha valaki beszámol egy gyógyulásról, akkor az úgy, ahogy van, el kell fogadni. But let me be clear on this. There's nothing wrong with having a doctor verify that. De azért hadd mondjam el, azzal semmi baj nincs, ha például egy orvos ezt megerősíti. If we believe that God just did just healed somebody, then we're not afraid of who would know about it. It's not some secret. És hogyha mi hisszük, hogy valaki tényleg meggyógyul, látjuk azt, akkor azt nem kell elrejteni, nem félünk attól, hogy ezt más megtudja. We've seen some incredible healings in this church through people in this church. Ebben a gyülekezetben és emberek által látunk hatalmas gyógyulásokat. I remember one of our young couples, you know, told by the doctors, you'll never have kids. For years they were told this. És például egy fiatal pár jut eszembe, akiknek az orvosok megmondták, éveken át megmondták, hogy nem lehet gyerekük. And you know, we prayed for them. És mi imádkoztunk értük. And you know, a year later they had a little baby. És egy évvel később megszületett a kisbabájuk. And their, you know, their doctors straight up just said, I can't explain that. És az orvos egyértelműen megmondta, hogy ezt nem tudom megmagyarázni. Let me give another example of some good friends of ours, Stanzel Balázs, he's the pastor in the Pécs Golgota. Egy másik barátunkról például egy példa, aki a pécsi gyülekezetnek a pásztora, Stanzel Balázs. Balázs had cancer. Balázs rákos volt. He was on his deathbed. És a halálos literally ágyán volt, szó szerint. He had lost so much weight it seemed impossible for him to recover.
olyan sok súlyt is vesztett már, hogy lehetetlennek tűnt, hogy ő felgyógyuljon. The doctors told him to prepare to die. És az orvos mondta, hogy készüljön fel arra, hogy meghal. And then God healed him. És akkor gyógyította meg Isten. So much so that every year he goes back to speak to those doctors and nurses every year since then, because it's such a testimony. És azóta is Balázs minden évben visszamegy az orvosaihoz, az ápolóihoz, akikkel akkor ott volt, és bizonyságot tesz, mert ez annyira nagy dolog volt. And his story gets a little better. When he was going through this, he was a single man. Now he's married, but his wife, before they met, was living in America, and she had brain cancer. És ennél még tovább tart a történet. Ugye a betegség alatt Balázs egyedülálló volt, de később találkozik a jövendőbeli feleségével, aki Amerikában élt, és ő neki meg agytumora volt. And it was, she was going to die from that. Neki is megmondták, hogy ebbe bele fog halni. And the Lord healed her. És őt is meggyógyította Isten. And then they ended up meeting here in Hungary. Aztán itt Magyarországon találkoztak. They got married. Összeházasodtak. And they were absolutely told, you will never have, it was the kind of cancer with both of them that you'll never have kids. És erre mondták is az orvosok, hogy így sajnos biztos, hogy nem lehet. Olyan fajta rákja volt, hogy biztos, hogy nem lehet gyereked. And I wouldn't tell the story if they didn't have kids. They have kids now, persze, you know. Nem mondanám a történetet, ha ez így is lett volna. It'd be a total letdown if they didn't have kids. Akkor nagy csalódást okoznék, mert nem így van. Vannak gyerekeik. You know, an absolute miracle. There are doctors who will verify this. És ezek teljes csodák. Orvosok alátámasztják a csodát. My point to say in all that is simply to say we're not afraid of medical advice verifying what we know God did. Tehát ezt azért mondom, hogy nem félünk attól, hogy orvosilag megerősítik azt a gyógyulást, azt a változást, amit mi is tapasztalunk. I think this is another error that we often hear is that healing should be done in a church service. Egy másik hiba, amiről néha azért hall az ember, hogy a gyógyulások, a gyógyítások egy gyülekezeti alkalmak keretein belül kell történjenek. Besides Acts chapter 20, when Paul preached too long, it was really his fault. That's the only healing we read about that happened in church. Az Apcsel 20-on kívül, amiről ugye olvastunk, ami mellesleg Pál hibája, hogy túl sokáig prédikált, sehol nem olvasunk arról, hogy a gyógyulás valamilyen bibliaóra vagy prédikáció közben történt volna. The rest of the times we read about it was God's people out in the world. Az összes többi eset az, amikor Isten népe a világban él és közben szolgál. Of course we should pray for people in church. We should believe that God still, yes, wants to heal and all. My point is simply to say that God is working in the world as well. Tehát természetes, hogy a gyülekezeti alkalmak után imádkozzunk egymásért, imádkozzunk a betegekért. Amit ki akarok fejezni, az, hogy mindemellett Isten a világban munkálkodik. Some extreme groups believe that because God heals, we shouldn't see doctors. We do not believe this. Vannak olyan szélsőséges csoportok, akik úgy gondolják, hogy mivel mi hiszünk a gyógyulás ajándékába, ezért nem is szabad orvoshoz járnunk. Mi ezt nem valljuk. God, we believe that God uses doctors. Hisszük, hogy Isten sometimes az orvosokat is használja néha. Az orvosokat is használja. Sometimes no, sometimes he wants to heal. It's his business. És van, amikor Isten ő maga akar gyógyítani, ez az ő dolga. We see Luke, who wrote the Gospel of Luke and the Book of Acts, he was a doctor. Látjuk Lukácsról, és aki ugye a Lukács evangéliumát írt, meg az apostolok cselekedeteit, ő is orvos volt. Some people believe that if you're truly walking with the Lord, then you won't ever get sick. Vannak, akik azt gondolják, ha igazán hűségesen az Úrral jársz, vele éled az életed, akkor nem leszel soha beteg. We reject this teaching. Ezt elutasítjuk, ezt a fajta tanítást. Let me give you some examples of men in the Bible whom God used greatly who were sick. Hadd mondjak pár példát olyan emberekről az igében, akiket Isten nagyon is használt, pedig betegek voltak. Philippians chapter 2 verses 25 through 27, Epaphroditus. Ott van Epaphroditus, a Filippi 2:25-től 27-ig olvasunk róla. 1 Timothy chapter 5 verse 23, Timothy was sick. Az 1 Timóteus 5:23-ban olvasunk arról, hogy Timóteus is beteg volt. 2 Timothy 4:20, Trophimus was sick. A 2 Timóteus 4:20-ban arról olvasunk, hogy Trophimus beteg. Okay, 1 Corinthians 2:3, 2 Corinthians 11:30, 12:5, 7-10, Galatians 4:13, Paul was sick. He was sick a lot. Pálról olvassuk az 1 Korintus 2:3-ban, a 2 Korintus 11:30-ban, a 12:5-ben, 7-ben és 10-ben, a Galata 4:13-ban, hogy beteg. Pál elég beteg volt. He was sick a lot. Nagyon sokat volt beteg. He had faith, you know, but God didn't heal him. Volt hite, és kérte Isten, de ő nem gyógyította meg. Does God want to heal people?
Isten vajon meg akarja gyógyítani az yes, embereket? Yes, absolutely. Igen, teljes mértékben. James tells us in chapter 5 that if you're sick, go to the elders and the prayer of faith will save the sick. A Jakab 5-ben olvassuk, hogy azt mondja az igen, amikor valaki beteg, járuljon oda a gyülekezet vénei elő, és kérjen imádságot, és a hitben elmondott imádság gyógyulást fog hozni. Does God heal every time? És vajon Isten minden alkalommal meggyógyít? Nem. Why not? Miért nem? I don't know. Nem tudom. I'm okay with that answer. I know you're not, but I'm fine with that answer. Engem, I have no idea. Engem megelégít ez a válasz. Én nem tudom. Én nem értem. Lehet, hogy nektek ez nem elég. But I just know that God heals, and he's able to heal, and sometimes he does, and sometimes he doesn't. Tudom, hogy Isten képes gyógyítani. Néha úgy dönt, hogy gyógyít, és néha meg úgy, hogy nem, és ez így van. And one thing I've learned so much about the Lord is that I am not his PR representative. És nagyon megtanultam az Úrral kapcsolatban, hogy nem én vagyok a PR menedzsere. Hey, God's good. He does cool things. Come on, come to God, you know. Hogy jaj, Isten olyan nagyszerű, olyan jó fej, gyertek, térjetek meg ti is. God is great and he's glorious and he certainly doesn't need me to let people know that. Tehát Isten valóban nagyszerű és csodálatos, és nem kell, hogy én aggódjak emiatt. So pray earnestly for the best gifts. Tehát őszintén vágyakozzatok, sovárogjatok a legjobb ajándékok után. I've prayed for people and God healed them. Én volt, hogy imádkoztam emberekért, és Isten meggyógyította I've őket. Prayed for people and God didn't heal them. Én imádkoztam emberekért, és Isten nem gyógyította meg őket. There you go. Hát akkor. A friend of mine, he's a pastor. A pretty big church. Egy barátom, aki pásztorol egy elég nagy gyülekezetet. And he went to a hospital and he prayed for this guy. Elment egy kórházba, és ott imádkozott egy emberért. The whole family was there, you know. It was kind of like the last, you know, last day. Az egész család úgy ott volt, oda gyűltek, ugye az utolsó napok voltak ezek. And he prayed and God healed the guy right there. Imádkozott, és ott a helyszínen Isten meggyógyította azt az embert. The whole place freaked out. Az egész hely, az egész kórház teljesen pánikba esett. I mean my buddy kind of freaked out. A barátom is enyhén rémült volt. Because let's be honest, we pray, but we don't expect anything to happen. Mert azért legyünk őszinték, sokszor imádkozunk, de nem sokat várunk. And then when something happens and we're the most surprised, that's a problem. Amikor valami viszont tényleg történik és mi lepődünk meg legjobban, na az már probléma. It's like, you know, oh my gosh, it worked. No, why? You know. Ja, Istenem, ez működött, jó ég. I'm not right, you know. But true story, he says he prayed a week later, he was back at the hospital. Now he's like all bold, he's going to the hospital as often as he can. Prays for a guy, the guy died while he was praying. Következő alkalommal, mert ez a barátom aztán egy kicsit úgy fellelkesült, és egyre többet járt a kórházba. Egy másik emberrel is imádkozott, aki viszont az ima alatt halt meg. And you're like, that's not funny. That's a horrible story. You know, God does what he does, right? I mean, we don't have it. We are not the ones in control of the gifts of the Spirit. Tehát Isten az, aki uralkodik. Ő munkálkodik. Nem mi irányítjuk az ő ajándékait. We pray and believe that God is able. He's the giver. Mi imádkozunk, és mi elhisszük, hogy ő képes. De ő az, aki adja ezeket. Man, pray for the best gifts. The world needs to see Jesus. Imádkozzatok a legjobb ajándékokért, mert a világnak olyan nagy szüksége van látni Jézust. The second gift that we're going to look at today in 1 Corinthians chapter 12 is the working of miracles. A másik ajándék, amit ma meg fogunk nézni, az az isteni erők munkái, vagy csodatévő erők munkái. Okay, a miracle is a violation of the natural laws that govern the universe. A csodára mondhatjuk egy olyan esemény, ami ellentmond, vagy felülírja a természetes törvényeket, amik uralják a világegyetemünket. Például, for example, we cannot walk on water. Például mi nem tudunk vízen járni. But Jesus did. De Jézus ugye járt. And Peter did for a little bit. És Péter is egy picit. But that's impossible. That was a miracle. That was breaking natural law. De ez amúgy lehetetlen. Az ott egy csoda volt, mint egy megszegték a fizika törvényeit. And sometimes God would do this in the Bible to get a hold of people. És Isten ezt van, hogy megteszi, ezt látjuk a Bibliában azért, hogy megragadjon embereket. Another great example is Jesus appearing in these closed rooms when the disciples were gathering after he rose from the dead. He'd just show up there, freak them all out. Másik példa, amikor Jézus a zárt ajtókkal ugye szobában megjelenik a tanítványoknak, amikor ő már ugye meghalt.
Miracles, they happen regularly in the Bible. A csodák rendszeresen történtek, látjuk a Bibliában. But not so regularly that they become commonplace. De nem annyira gyakran, hogy ezek ilyen általános dolgokká váljanak. Just remember, the thing about a miracle is that it doesn't happen that often. Otherwise, you know, if we said, oh my gosh, that guy walked on water, I saw that yesterday. Tehát a csodának a lényege önmagába hordozza a definíció, hogy ezért ritkaság, ez azért csodaszerű. Tehát ha mondjuk valaki, jaj, jár a vizen, és mondjuk, pff, ez nem jelent semmit, tegnap is láttam ilyet. The gift of miracles is when God does a supernatural act that reveals his power through the medium of his people. A csodatevés ajándéka az az, amikor ilyen természetfeletti módon munkálkodik Isten egy közvetítőjén keresztül. Examples would be the casting out of demons. Erre példa, amikor például démonokat űznek ki valakiből. Nature obeying God's command. Vagy amikor a természet engedelmeskedik Isten parancsának. The dead being raised certainly qualifies. Vagy amikor a holtak feltámadnak, hát ez azért biztos beleillik. These are miracles. Ezek csodák. Those whom God uses with the gift of the working of miracles ought not chase after signs and wonders, but recognize that God will use them to bring people to Christ. Azok, akik megtapasztalták, hogy rajtuk keresztül csodák történtek, azoknak nem szabad ezeket a jeleket, ezeket a csodákat kergetniük, vagy keresniük. Fel kell ismerniük, hogy ezek mindig Istenhez viszik az embereket, ezt ő dönti el. Okay, I think of Philip in the desert. Eszembe jut Fülöp a pusztában, nagy a sivatagban. I think of Philip. I think of Philip regularly. Én gyakran gondolkodok Fülöpre, vagy Philre. Do you remember what happened? He's there with this guy who gets saved, and he's baptizing him, and then it says the Spirit takes him to Azotus. Ugye ott van ez a helyzet, amikor megismerkedik az etióp kincstárnokkal, és akkor megtér, merítkezik, és utána csodával határos módon Fülöp, mint egy kerül az Otoszba, ami onnan 30 kilométerre levő város. It says he was taken by the Spirit. És azt mondja, hogy a lélek vitte őt oda. How? What happened? Why? Hogy történt ez? Miért? Don't know. I still think it's cool. Nem tudom, nem értem, de szerintem akkor is nagyon klassz. What was the point? Mi volt ennek a lényege? Mi volt az értelme? Not exactly sure. Hát az sem pontosan. What about Elijah when he was able to outrun the chariots by foot? Mi van például Illéssel, akinek sikerült futva leelőzni a harci kocsikat, a kocsikat? How did that happen? Ez például hogy történhetett? Don't know. I'm sure it was fun to be Elijah. Nem tudom, de biztos nagyon munkás lehetett az ő bőrébe lenni. To watch your legs just kind of take off faster than you've ever done, you know. Amikor úgy észrevetni a lábaid, egyszer csak felgyorsulnak, és ilyen más ritmusba futnak, mint ahogy megszoktad. It's pretty amazing, you know. How can you do this? Ez azért nagyon klassz. Nem tudom, hogy csinálja, de... The whole essence of something being a miracle is that you can't do it. A lényege a csodának, hogy te magadtól nem tudod megtenni. And that's what God would do quite often in the scriptures. És Isten ezt gyakran megteszi, ezt látjuk az igében. This is called the working of miracles. That's two unique Greek words brought together, the working of miracles. Tehát mint egy a csodatévő erők munkái. The word working in the Greek is the word for effective or energetic. A munkája, az a szó, ugye azt jelenti a görögben, mm-hmm. hogy energikus, hogy mm-hmm. hogy hatékony. Okay. And then the word for miracles is equal with the word that we use for dunamis or power. A csoda szó, az a dunamis, az pedig az, amit a hatalomra, az erőre használunk. So this gift is where God supernaturally supplies energy to his work. Ez olyan helyzet tehát, amikor Isten természet fölötti módon megad valamilyen erőt, valamilyen energiát ahhoz, hogy az ő munkája elvégeződjön. Let me give you, I'm just going to give you a whole bunch of examples of miracles in the Bible. They'll be on the screen, you can write them down, whatever. Tehát most egy csomó példát fogok arra felsorolni, hogy milyen csodák történtek, hogy ezt hol olvassuk az igében, ezt ki lesznek vetítve. Acts chapter 2:22 says Jesus performed many miracles. Az Apcsák 2:22-ben azt olvassuk, hogy Jézus sok csodát tett. Mark 4:35-41, Jesus commands nature. A Márk 4:35-41-ben azt olvassuk, hogy hogy Jézus parancsol a természetnek. Mark 5:1-13 and Matthew 12:22, he casts out demons. Márk 5:1-13-ig és Máté 12:22-ben azt látjuk, hogy démonokat űz ki. Mark 6:45-51, he walks on water. A Márk 6:45-51. Verség azt látjuk, hogy ő a vízen jár. John 2:1-11, he turns water to wine. A János 2:1-11 azt olvassuk, hogy a vízet borrá változtatja. John 6:1-14, he feeds over 5,000 people with one boy's lunch.
János 6-ban, az 1-től 14. versig azt olvassuk, amikor egy kisfiú ebédjéből 5000 embert megvendégel. Acts 2:43 says the apostles did many miracles. Az Apcsák 2:43-ban azt olvassuk, hogy a tanítványok sok csodát is jelet tettek. Acts 6:8 says Stephen did great miracles. Az Apcsál 6:8-ban azt olvassuk, hogy István nagy csodákat tett. Acts 19:11 says Paul did great miracles. Az Apcsál 19:11-ben azt olvassuk, hogy Pál nem mindennapi csodákat tett. Acts 16:16-18 he cast out demons. Az Apcsál 16-ban 16-tól 18-ig azt olvassuk, hogy démonokat űzött ki. And Acts 13 he blinded a sorcerer. Az Apcsál 13-ban pedig azt látjuk, hogy a varázslót vaksággal sújtja. We see miracles in the life of Moses, Elijah, Elisha. Látjuk a csodákat Mózesnek, Illésnek, Elizeusnak az életében. Abraham, David. Ábrahámnak, Dávidnak az életében. I could just keep going on és csak and on mondhatnám and on. Tovább és tovább. Quite often, and let me be clear with you on this, quite often we see miracles occur where there is no other option. És azt látjuk, hogy a csodák gyakran akkor történnek, amikor semmilyen más lehetőség már nincs. We see Moses and the people of God pinned up against the sea with nowhere to go. Látjuk, ahogy ott van Mózes az egész néppel, mint egy sarokba szorítva, mert ott van előttük a tenger. And then the Lord parts the sea. És akkor mint egy Isten megnyitja előttük a tengert. Okay. In fact, liberal theologians tell us that really God didn't part the sea. It was just a shallow area that they walked across, you know. Ilyen liberálisabb teológusok azt vallják, hogy ott nem igazán szétválasztotta Isten a tengert, hanem volt ott egy sekélyebb rész, ahol úgy száraz lábbal majd, hogy nem át tudtak menni. You know, that was the miracle. They were just, you know, it was a small little area, you know, they just walked across. Ez egy csoda volt, hogy át tudtak menni ezen a pici részen, ahol pont olyan sekély volt a tenger. Of course, you know, they want to discredit all miracles. De természetesen inkább az a céluk, hogy minden csodát alássanak. But I would suggest to you that let's assume that they walked through just small amount of water. De tegyük fel, feltételezzük, hogy valóban egy ilyen pici, egy bizonyos területen, ahol nagyon sekély volt a víz, ott mentek át. Then another miracle happened. Akkor egy másik csoda történt. How did the entire Egyptian army drown in that water? Hogy létezik, hogy az egész egyiptomi hadsereg képes ebbe belefulladni? How does that happen? Tehát akkor az hogy történt? So we want to discredit the miraculous, but you just can't. God, listen, if we believe Genesis 1:1 to be true. Tehát próbálhatjuk alásni Isten csodáit, de ha mondjuk elhisszük az 1 Mózes 1:1 igeverset. In the beginning God created the heavens and the earth. Hogy kezdetben Isten megteremtette a mennyet és a földet. If he did that, then everything is possible. Ha ő ezt megtette, akkor innentől kezdve minden lehetséges. There's nothing that he can't do. Nothing should surprise you. Nincs semmi, amit nem tehet meg. Semmi nem kéne, hogy meglepjen bennünket. The one who makes all things from nothing can do whatever he wants. Az, aki a semmiből mindent meg tud teremteni, az bármit megtehet. One of the common errors people make regarding this working of miracles gift is this. Az egyik általános hiba, amit az emberek vétenek a csodatévő erőkkel kapcsolatban. That the most godly will have this gift. Hogy csak a leglelkibb embereknek van meg ez az ajándéka. But in John chapter 10 verse 41, Jesus said that John the Baptist was the greatest of all of the Old Testament, but he did no miracle. A János 10-ben, a 41. igeversben azt olvassuk, hogy keresztelő Jánosra azt mondja Jézus, hogy ő volt a legnagyobb mindenki között. És mégis Jánosról az Ószövetségben, és János nem tett egy csodát sem. In Luke chapter 11 verse 29, Jesus tells us that an evil and a wicked generation seeks after signs. So don't be that person. Lukács 11:29-ben azt olvassuk, hogy egy gonosz, egy elfajzott nemzedék az, ami keresi a jeleket, a csodákat, úgyhogy ne legyetek ilyenek. Finally, there are those who believe that if a miracle would happen, the non-Christians would believe. Jesus says this. Tehát vannak olyanok, akik azt gondolják, ha csodák történnének, ha jelek és csodák lennének, na akkor hinnének a hitetlenek. In John chapter 4 verse 48, Jesus said that even if they were to see a miracle, they might not believe. A János 4:48-ban azt mondja Jézus, hogyha csodát is látnának, akkor sem hinnének. Earnestly desire the best gifts. Man, we need the miraculous in our lives. Tehát vágyakozzunk, sóvárogjunk a legjobb ajándékok után, és olyan nagy szükségünk van ezekre a csodákra az életünkben. Third gift we want to look at is the gift of prophecy.
A harmadik ajándék, amit ma megnézünk, az a profétálás ajándéka. Prophecy in the scriptures has two avenues, two roads. A proféciának, a profétálásnak a megnyilvánulásához két különböző út van. One road is the foretelling of future events. Az egyik, amikor előre megmondjuk a jövőbeli eseményeket. We see this in Isaiah, Jeremiah. Ézsaiásban, Jeremiásban látjuk all ezt. Of the prophets. Az összes profétánál. We see this in the book of Revelation. A Jelenések könyvében is ezt látjuk. We see this in the ministry of Agabus in the book of Acts. Agabusnak a szolgálatában is ezt látjuk az Apcsában, amiről olvasunk. This prophecy, this prophetic message that was a future event. Tehát amikor elmond profétikusan eseményekről beszél, ami jövőben fog megtörténni. The other element, the other road of the gift of prophecy is not a future event, but a present word from God for the people. A másik, amikor nem egy jövőbeli eseményről beszélnek, hanem konkrétan a jelenben valami, amit Isten most akar mondani. God wants to speak a unique word to his people. Isten szeretne különleges módon, különleges dolgokat mondani az ő népének. And I'll tell you, I pray that God would give me the gift of prophecy regularly when I'm teaching. És én kérem Istent, hogy ő adja meg nekem a profétálás ajándékát rendszeresen, amikor tanítok. Because I'm desperately saying, Lord, please speak a word that's right to your people. Mindig ezt kérem Istentől, hogy szóld azt az igét, szóld azt, amire szüksége van a te népednek. 27% of the Bible is prophetic. A Biblia 27%-a profétikus jellegű. One in every fourth verse. Az azt jelenti, hogy minden negyedik igevers. That is to say, it's pretty important in the Bible. Amiről mondhatnánk, hogy az ezer akkor elég fontos lehet. We're going to look a lot more at this gift of prophecy when we come to chapter 14. A profétálás ajándékáról majd a 14. Fejezethez érve még többet fogunk beszélni. But let me just ask you a question, and you can answer by a show of hands. És megkérdezek valamit, és a kézzel felemeléssel válaszoljatok. How many of you would love to hear a special, unique word from the Lord for your life? Ki az, aki szeretne egy különleges üzenetet hallani a személyesen az életére Istentől? Yeah, if you're watching online, raise your hand. Ha okay? Interneten néztek benneteket, ott is felemelni a kezeket. Man, I mean, let's be honest. I want to be around people using this gift. Én meg kell mondjam, nagyon szeretnék olyan emberek között lenni, akik ezt az ajándékot gyakorolják. And I had people come to me and say, hey, I really feel like the Lord spoke a word for you. És van volt olyan, hogy oda jöttek hozzám, és azt mondta, hogy fél, én úgy érzem, hogy Isten szólt, és neked kell ezt elmondani, ez rád vonatkozik. A guy did that just last week. És valaki ezt meg is tette, valaki volt múlt héten. I was going home, and he comes after me, and he goes, hey, I'm sorry, I know you're with your family, but I just, God told me to share this with you. He was right on the money. Épp indulóba voltunk, és még odafutott hozzám, és így mondta, hogy ne haragudj, tudom, hogy a családoddal vagy, és már mész el, de ezt úgy érzem, azt Isten neked szánja, és pontosan beletrafált. So interrupt me anytime you want, brother. Úgyhogy nyugodtan zargassatok, ha ilyen dolgokról van szó. I need to hear that. Nyugodtan, no. Mert ez nagyon is szükségem van hallani. And so too, I would say to you, earnestly desire the best gifts. Be that person in others' lives. Tehát újra csak azt mondom, hogy vágyjatok mindig a legjobb ajándékra. Vágyjatok ezekre az ajándékokra, és legyetek ilyen emberek ki mások életében. Now, there is a difference in the scriptures between the office of a prophet and the gift of prophecy. Látunk különbséget az igében, aközött, hogy valaki a proféta szerepét, szerepkörét tölti be, vagy a profétálást, proféciát mond. I do not believe nor see in scripture that everyone who operates within the gift of prophecy is a prophet. Nem hiszem, nem vallom ezt, és nem is látom az igében, hogy mindenki, aki proféciát mond, az azonnal proféta szerepkört is kellene, hogy betöltsön. God has used me with the gift of prophecy, but I could never say I'm a prophet. It won't be going on the business card I don't have. Isten, már engem is használt ilyen módon, hogy a profétálás ajándékában, de én ettől még nem váltam profétává. Magamat nem vallom erre, a nem létező névjegykártyámra sose kerülne rá, hogy proféta. Now, does God give prophets? Yes, the Bible says he does. Prophets? Prophets, yeah. És vajon Isten ad profétákat? Igen. Az ige alapján azt látjuk, hogy igen. For the equipping of the saints, Ephesians 4.
Az Efézus 4-ben azt olvassuk, azért, hogy a szenteket felkészítse. The gift of prophecy is something that can happen through any one of his children. A profécia, a profétálás ajándéka azonban olyas valami, olyan ajándék, ami bármelyik gyermekén keresztül munkálkodhat. You're filled with the Spirit and you're open to being used. Ha te tele vagy a Szentlélekkel és nyitott vagy arra, hogy Isten használjon téged. You know, maybe the next time you're in a conversation with someone, you would just pray, Lord, give me the gift of prophecy to speak into their life. Lehet például, hogy azt kellene kérned Istentől a legközelebbi párbeszédedbe valakivel, hogy Uram, adj valamit, adj egy profétikus szót vagy üzenetet, ami ennek az embernek a javára szolgál. And be earnestly desiring the best gifts. Tehát őszintén vágyakozzatok a legjobb ajándékok után. Everybody in here raised their hand, so we need more people with the gift of prophecy. Mindenki felemelte itt a kezét, úgyhogy szükségünk van olyanokra, akik a profétálás ajándékát gyakorolják. And again, we will be able to talk more about it in chapter 14, where it's more prevalent. És megint csak erről a témáról a 14. fejezetben többet fogunk beszélni. Okay, the fourth gift we want to look at today, the discerning of spirits. A negyedik ajándék, amit ma meg fogunk nézni, a lelkek megkülönböztetésének az ajándéka. Okay, the spiritual gift of discernment is the ability to perceive. Ez annak a lelki ajándéka, hogy képesek vagyunk felismerni. Whether such things as people, events or beliefs are from God or from Satan. Hogy bizonyos emberek, hiedelmek or beliefs events vagy események Istentől vannak-e vagy nem. Let me give you some examples of this in the scriptures. Nézzünk meg bizonyos példákat erre az igéből. In Matthew chapter 4 verses 1 through 11 Jesus knew the presence of Satan. A Máté 4:1-11. A Máté 4:1-11-ben azt olvassuk, hogy Jézus felismerte a sátán jelenlétét. Okay. Let me read to you from Luke chapter 22 verse 31. Hadd olvassak fel nektek egy részt a Lukács evangéliumának a 22. fejezetéből, 31-es vers. The Lord says to Simon, or he says, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you that he may sift you like wheat. Simon, Simon, íme a sátán kikért titeket, hogy megrostáljon, mint a búzát. Jesus saw when someone was being influenced by the devil. Jézus azt is látta, amikor valakit a sátán próbál befolyásolni. And then in Matthew chapter 16 verse 23, Jesus had discernment when someone was speaking the words of Satan. És később azt is látjuk, hogy a Máté 16-ban, a 23-as versben. That Jesus knew when someone's words were not theirs but the devil's. Azt is akkor látta Jézus azt, amikor valakinek a szavai nem az ő saját szavai voltak, hanem az ördögtől valók. And it's a spiritual ability to discern truth from the lie. Tehát ez egy lelki képesség, hogy megkülönböztetjük az igazságot a hazugságtól. Let me give you just some quick verses and examples in the life of the believers, of tehát the disciples rather. Hadd mondjak pár példát, pár igeverset arra, amikor ezt látjuk munkálkodni a tanítványoknak az életében. Where we see the gift of discernment. Amikor látjuk a lelkek megítélésének az ajándékát. 1 John 4:1 in John. János életében az 1 János 4 első vers. Acts 16:16-18 in Paul. Pál életében az Apcsel 16-ban a 16-tól 18-dik versig. Acts 5:1-11 in Peter. Péter életében az Apcsel 5-ben az 1-től 11-dik versig. Matthew 10:1 in the disciples. A tanítványok életében a Máté 10 első versben. Now, if you were paying attention, you'll notice that several of these verses we've used in connection with other gifts. És amikor olvasod, látni fogod, hogy bizony ezek az ajándékok általában más ajándékokkal összekapcsolódva the gift of faith, the gift of miracles, the gift of healing, the gift of discernment. A megítélés ajándéka például a csodák ajándékával, vagy a gyógyítás ajándékával, vagy a hit ajándékával. Quite often these things are all working together. Nagyon gyakran ezek együtt munkálkodnak. So you know you can't isolate always just one gift in operation. Nem lehet tehát nagyon így lekülöníteni egy konkrét ajándékot, amint az épp munkálkodik. Pray and desire the best gifts. Oh, how we need a church of people gifted with discernment. Imádkozzatok, vágyakozzatok a legjobb ajándékokra, és milyen nagy szükségünk van nekünk is a gyülekezetben, hogy minél több ilyen ember legyen. If God is ever or you desire that he would use you with this gift, let me give you a warning.
Ha szeretnéd, hogy Isten téged valahogy ebben az ajándékba használjon, akkor hadd adjak egy intelmet. It doesn't mean you're always right. Ez nem jelenti azt, hogy neked mindig igazad van. Oh, I have the gift of discernment. Trust me on this, you know. Bennem, nekem megvan a megítélés ajándéka, bízzad rám. Let me give you a great example of a guy who operated the gift of discernment and then really didn't. Hadd mondjak egy példát egy olyan emberről, akiben nagyon munkálkodott ez a lelkek megítélésének az ajándéka, aztán meg nagyon nem. Jesus came to the disciples and he says, "Who do men say that I am?" Oda megy Jézus és megkérdez az emberektől, hogy mit mondanak rólam, ki vagyok én. Some say you're this, some say you're that, some say you're Jeremiah. Hát egyesek azt mondják, hogy ez vagy az vagy valaki azt szerint Jeremiás vagy. Who do you say that I am? És te kinek mondasz engem? And 11 guys are like, oh. A 11 srác csak rágja a körmét. You're Jesus, you know. Hát te vagy Jézus. And Peter says, you're the son of God. És Péter azt mondja, te vagy Isten fia. And Jesus said, you say well, Peter. And flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who's in heaven. Tehát azt mondja erre Jézus, hogy jól beszélsz, Péter, nem testtől és nem test és vér nyilvánította ezt ki neked, hanem az én mennyei atyám. That was the gift of discernment in Peter's life. Ez Péter életében a megítélés ajándéka volt. Now the conversation continues, and Jesus says, "You know, I'm going to go to the cross." És a párbeszéd folytatódik. Jézus elmondja, hogy ő a kereszten fog meghalni. Peter's feeling really good about himself, and he says, "Jesus, you'll never go to the cross." Péter most nagyon jól érzi magát a bőrében, és mondja, hogy Jézus, sosem fogsz, neked nem kell a kereszten meghalnod. I have the gift of discernment. Én nekem megvan a megítélésnek ajándéka. And Jesus says, "Get behind me, Satan." És erre azt mondja neki Jézus, hogy te távozz innen, sátán. In one conversation, Peter went from being gifted with discernment to becoming the devil. Tehát egy párbeszéden belül Péternek sikerült megtapasztalni a lelkek megítélésének ajándékát, és utána szinte a sátánná válni. I would just remember that when you operate the gift of discernment. Helyetetek én is erre az igeversre emlékeznék, amikor a lelkek megítélése ajándékával. If you do not believe you have the gift of discernment, that does not mean you shouldn't be a discerning person. Ha nincs is meg benned a lelkek megítélésének az ajándéka, az nem jelenti azt, hogy ne legyél egy jó ítélő képességű ember. As we grow in the word of God, we should become discerning people. Ahogy növekedünk Isten igéjébe, igenis kell, hogy növekedjen bennünk az ítélő képesség is. You cannot say, "Well, I don't have the gift of discernment." Hát nem, nincs meg bennem az a lelkek megítélésének ajándéka. The gift of discernment is some supernatural thing that God does, but discernment is something that we grow in as we grow in truth. Mert az valóban egy lelki ajándék, hogy valakinek ez a lelkek megítélése ajándékként megvan, de az, hogy bölcsebbek és ítélő képességünkben növekedőek vagyunk, az a keresztény életünknek a része. If you feel like you're not very discerning, then know the word of God. Ha úgy érzed, hogy nem vagy valami jó ítélőképességű, akkor ismerd meg Isten igéjét. If you know the truth, you'll spot the lie. Amikor ismered az igazságot, észre fogod venni a hazugságot. And there are a lot of lies out there. És manapság nagyon sok hazugság kering. Within what is called the church and outside. Amiről azt mondanánk, hogy ugye az egyház, tehát az egyházon belül is, és a világban is. And you need to be able to discern between what is right and what is not. Tehát fontos, hogy meg tudjátok különböztetni, hogy mi a jó, mi az igaz, és mi nem az. But I believe discernment as a gift is necessary for those who will venture into the devil's territory. De hiszem, hogy a lelkek megítélésének ajándéka nagyon fontos azoknak, akik éppen arra készülnek, hogy az ördög teritoriumára bemerészkedjenek. In fact, let me just go further. Healings, miracle, prophecy, words of wisdom, words of knowledge, faith, all these things. Igazából tovább mennék. Ez az összes, a gyógyítás, a hit, a bölcsesség igéje, az ismeret igéje, a hit ajándéka, a lelkek megítélése, ezek mind. All of these gifts, we need these gifts when we step out. Ezekre mind szükségünk van, amikor hitben kilépünk. When we go, you know, I need a discernment that comes only from God when I'm out where the devil owns that place. Szükségem van arra, ami a lélektől jövő megítélés és bölcsesség, amikor kilépek a világba, ami az ördögé. And I want to conclude with this by saying to you, you know, I've said over and over, pray and earnestly desire the best gifts. És ezt hangsúlyozni szeretném, már annyiszor elmondtam, de tényleg vágyakozzatok az igazán fontos, a legjobb ajándékokra. But can I suggest, don't just sit in your closet and pray for these things. De ne csak otthon, a kis szobátokba ülve imádkozzatok ezért. Lord, give me the gift of healing. Hogy Uram, add meg nekem a gyógyítás ajándékát. Go pray for sick people. Menj és imádkozz beteg emberekért. Maybe God will give you the gift of healing. És lehet, hogy Isten megadja ezt az ajándékot. You know, you can't go out unless you're filled with the Spirit of God, or you shouldn't. Nem is kellene elindulnod, ha nem vagy telve a lélekkel.
But go out into the world. De hát indulj el a világba. And believe that God will do miracles when you're at the end and unless God moves, there's no answer. Hidd el, hogy Isten munkálkodhat, amikor teljesen a végére értél dolgoknak, amikor már másra nincs esély, so, és akkor Isten megindul. So much of our lives we stay in the safe environment. Olyan gyakran az életünkben inkább megmaradunk a biztonságos közegünkben. And we love God. Szeretjük Istent. We love His word. Szeretjük az igéjét. And we know He loves us and we like to worship and we have our friends. Tudjuk, hogy szeret minket, szeretünk dicsőíteni, megvannak a barátaink. But it's when we go into it's when we walk through the gates of hell to reach people that we experience the power of God. De amikor átlépünk a pokol kapuján és megyünk a világba, hogy embereket nyerjünk meg Krisztusért, na akkor van igazán szükségünk ezekre. Where do I need discernment? It's in the world. Mikor van szükségem a jó ítélő képességre a világban? Where do I need where would be the most ideal place for God to speak a word into someone's life? It's in the world. Hol van a legnagyobb szükség, vagy ahol a legjobban használná Isten azt, hogy a bölcsesség igéjét szólja valaki, vagy a profétálását a világban. Be living life, be out there. Éljétek az életet, legyetek kint a világban. And trust that God will gift you with what you're needing. És bízzatok abba, hogy Isten megajándékoz mindavval, amire szükségetek van. Be filled with the Spirit of God. Legyetek telve Isten lelkével. And then go out. És menjetek. How do I know if I have the gift De of healing? Tudom, go pray for people. Hogy megvan bennem a gyógyítás ajándéka. Hát menj és imádkozz betegekért. You'll never find out in a classroom. Soha nem fogod megtudni a tanteremben. It just will never happen there. Mert nem ott fog ez megtörténni. How do I know if God wants to use me to do miracles? Honnan tudhatom, hogy Isten engem a csodatevés munkáiban akar használni? Go out there and He either will or He won't. It'll be pretty obvious. Indulj el és majd meglátod, hogy akar-e használni, vagy nem. Elég nyilvánvaló lesz. What about prophecy? Get out there. Speak. Open your mouth. Speak to people. Speak to your friends. Speak to your family. Communicate the things of God. Honnan tudom, hogy megvan-e bennem a profétálás ajándéka? Hát indulj el. Kezdj el beszélgetni emberekkel, a családoddal, a barátaiddal, kommunikáljál. And you'll see if that's what God wants to do. És meg fogod látni, hogy ez olyan valami, amit Isten meg akar adni neked. Be out, be about His business. As Jesus said, He was about His Father's business. Menjetek, jöjjetek, menjetek, és mindig az ő ügyeivel foglalatoskodjatok, ahogy Jézus is ezt tette. And you'll see God work. És látni fogjátok Istent munkálkodni. Earnestly desire it because you're out there, you're out doing these things and you're like, God, I need you to do this in my life. Tehát törekedjetek, vágyakozzatok a fontosabb, a legjobb kegyelmi ajándékokra, mert vágyjátok látni, akarjátok ezt megkapni. Listen, you'll never earnestly desire the gift of healing when you're around healthy people all the time. Amúgy sosem fogod vágyni a gyógyítás ajándékát, hogyha állandóan egészséges emberekkel vagy. You don't need a miracle when everything's okay. Nem kell csoda, amikor minden rendben van. You don't need a prophetic word when you never speak to people about Jesus. Nem kell, hogy profétikus szavakat tudj szólni, amikor soha nem beszélsz embereknek Jézusról. You'll never need faith if you just stay locked up. Nem, nincs szükséged nagy hitre sem, ha állandóan bezárkózva maradsz. You gotta step out. Muszáj hitben kilépned. Take risks. És rizikót vállalnod. In Jesus' name, not your name. Jézus nevében. In His name. Az ő nevében. In His power. Az ő erejével. Let's pray. Imádkozzunk. Father, I want to thank you for your word. Atyám, köszönöm neked a te igédet. Lord, in and of ourselves, we have no abilities that could bring someone to Christ. Uram, mi nekünk önmagunkban semmilyen képességünk nincsen, ami embereket Krisztushoz vezethetne. We can try to make people feel better. El tudjuk azt esetleg élni, hogy valaki jobban érezze magát. But sometimes it just feels like empty words. De sokszor úgy érezzük, hogy csupán üres szavaink vannak. And if you would simply gift us in that moment, Lord, oh, what great things could happen. Uram, abban a pillanatban te ajándékozz meg minket, és milyen nagyszerű dolgok történhetnének. And so I'm praying for your people, I'm praying this for myself, that we would be covetous for the best gifts. Uram, és imádkozom a te népedért és magamért, hogy így sóvárogjunk, vágyakozzunk a legjobb, a legfontosabb ajándékokra. As we're doing your work. Amint végezzük a te munkádat. But feeling our own inadequacies. De közben megérezzük a saját elégtelenségünket. Oh. Fill us with your spirit that we might be gifted with whatever we would need. Töltsd be a te szent lelkeddel, hogy megajándékozva lehessünk mindazzal, amire szükségünk van. I pray you'd show your people that these things are true. Kérlek, mutasd meg a te népednek, Uram, hogy mindez igaz.
In Jesus name. Jézus nevében. Amen. Amen. God bless you guys. Isten áldjon. Earnestly benedek. Desire the best gifts. Vágyakozzatok. I want to hear stories. Vágyakozzatok ezekre az ajándékokra. Várom. Szeretném hallani a történeteiteket. God bless you. Isten áldjon benneteket. Yeah, she's her.